Manapság egy tragédia bármikor megtörténhet. Pont ezért állok itt és kezdődik a történet. Ezért kell, hogy odafigyelj mindig csak is azokra, akik vágják egyből, ha valamilyen bajod van. Hidd el nekem, manapság kevés ilyen ember van. Viszont hogyha találsz egyet, akkor minden rendben van. Legyen ez egy kapcsolat, ami titeket egyben tart, és nem gondolsz arra, hogy véletlenül pekhed van. Ha vannak ilyen emberek és körülvesznek téged, meg kell őket becsülni, mert pont ez itt a lényeg. Tök mindegy, hogy szerelem, vagy pedig egy barátság. Ilyen szavak mellett eltörpül a gazdagság. Figyelj oda, mert ilyet nem tanulsz az iskolában. Ne legyél már gyerekes, mint az ember kiskorába. Elkerült az élet, bámulsz csak a diplomádra. Fel a fejjel, ez az élet filozófiája. Manapság a pénz lenyomja még a buthát is, a kezedet a szívedre, és mondd, hogy ez nem brutális. Vegyél egy mély levegőt és gondolkozzál rajta. A társadalom hova tart, vagy hogy milyen fajta. Manapság az egyik ember kihasználja a másikat. Őszintén bassza át, az betekeri fásliba. Nem hiszek már annak sem, aki nekem esküszik. Magyarázhat bármit, közbe az ördöggel esküdik. Manapság az emberek árulják a lelküket, segnyalásra használják általában a nyelvüket. A képernyőn keresztül kiszúrják a szemüket, megkötik a kezüket és elveszik az eszüket. Manapság a háború még mindig folytatódik, a politikus pofán röhög, közben pedig szórakozik. Nem kell messze menni, főleg nem a középkorig. Nézed meg már Ukrajnát, ahol a csapból lőszer folyik. Manapság az egyenruha meg a jelvény bevéd, ezért lettél kurva köcsög, faszopó veréb. Ez egy olyan hatalom, ahol te vagy a cseléd. A főnököd megszorongatja mindig csak a herét. Ne legyél megkenhető úgy, ahogy a kenyér, mert ez lesz a veszted, mikor a remény már nem él. Manapság a buták azt hiszik, hogy okosak, elszívtak egy jointot, ezek drogosak. El kell őket ítélni, mindegyikük veszélyes, közben már a cseheknél ez rég nevetséges. Manapság a hibát magunkba kéne keresni, és nem pedig egy perc alatt a jövőt eltemetni. Manapság a gyenge kutya világbajnok ugató, de a rutinosabb levágja, ez csak egy mutató. Manapság már nem jár tisztelet a kivételnek, kevés olyan ember van, akik tudják, kivé lettek.